Orinoco-vidéki népei özönvíz legendái. Első rész. Venezuela Orinoco-vidéki népei özönvíz legendái. Részletes leírás. A történelmi és földrajzi kontextus. Az Orinoco folyó vidéke az egyik leggazdagabb és legmisztikusabb régió Dél-Amerikában, amely több tucat őslakos nép otthona. Az Orinoco folyó körülbelül 2140 km hosszú, és az egyik leghosszabb folyó Dél-Amerikában. A folyó és vidéke hosszú időkön keresztül különálló őslakos népeket táplált, akik gazdag szájhagyománykultúrát fejlesztettek ki, amely a késő középkorig és annál is későbbre nyúlik vissza. Az Orinoco vidék népei között találhatóak a Tamanac, Piaroa, Guairo, Acjagua, Wonan, Kágaba, Girara, Airico, Mélypöres és sok más csoport. Ezek a népek főleg nomád halászok, vadászok és földműves közösségek voltak, akik a folyó és annak mellékfolyóinak mentén éltek. A Tamanac legenda, az Amalivaca és Tamanaco az egyik legfontosabb és legjobban dokumentált venezuelai özönvíz legenda, a Tamanac nép legendája, amelyet az 1800-as évek elején különösen Alexander von Humboldt német tudós dokumentált részletesen. Az özönvíz előtt. A világ állapota. A Tamanac legenda szerint az özönvíz előttire időszakban az emberek gonosz és erkölcstelen magatartást tanúsítottak. Szétsziláltan és zavarban éltek, és az istenek szövetsége nem működött helyesen. Az emberiség újra kellett kezdenie. Az özönvíz érkezése. A vízözön, az övünk legenda a következőképpen írja le az özönvíz érkezésének drámáját. Ezt az időt nagy vizek érkezése jellemezte, amikor az Orinoco folyó felfelé szállt az égig. A folyó egy hatalmas szörnyeteg lett, amely mindent elpusztított az útjában. Az emberek, amikor megértették, hogy a nagy inundáció jövetel, a hullámok csapása az Encaramada sziklákat elütötte, és mindenki vész alatt volt. A menekülés. Tamanaco hegycsúcs az egyik leghívebben megmaradott részlet. Azt írja le, hogyan mentette meg az emberiség egy közösség az összes lehetőség közül. Egy férfi és egy nő megmenekül az Tamanaco nevű magas hegycsúcson, amely az Asiveru folyó partján fekvő áll. Ezt az párt az istenség varázslata által kölcsön figyelemmel tekintette a többi emberiség pusztulása közepette. Az Tamanaco hegycsúcs volt az egyetlen hely, amely magas volt ahhoz, hogy megbirkózzon az özönvízzel. A vizek visszavonulása és az újraalakítás miután az özönvíz csitul és az emberek leszállnak a hegyi menedékről, a férfi és nő leszállt az Tamanacóból, nagyon szomorúan és gyászt viselve az összes elveszett emberiség miatt. De majd egy csodálatos dolog történt. A pár pálmagyümölcsöket vetett maguk mögé le az hegységről. Ezek a pálmagyümölcsök emberekké és nőkké változtak. Ez a mód történt az új emberiség megalkotása. Ez az egyik legősibb és legérdekesebb újjászületési mitológia, amely az antropomorf megújulást jelenti, nem teremtés, hanem növényi metaforán keresztüli átalakulás. Az feliratok a sziklán. Az Amalivaca munkája az egyik legmisztikusabb és legfontosabb eleme a Tamanac legendának az, hogy az Amalivaca, az istenség, vagy szellemek, amikor átvonult az özönvízen az nagy halat, Amalivacáté, nagy kenúján keresztül szállt az inundáció, vízáradat fölött. Ahogyan szállt, karcokat és jeleket végzett a sziklákra, nagy feliratok, amelyeket mai napig látni lehet az Orinoco vidék magas szikla alapjaira.
Humboldt leírása a feliratok szerepéről hieroglifik figurák vannak, amelyek láthatóak nagyon nagy magasságban, sziklafalak és előtöltések mentén. Ezek emlékeztetnek az özönvízre és arra, hogyan népleszármazottak újra benépesítette a világot. Humboldt azt javasolta, hogy ezek az ősi civilizáció nyomai, amely az emberek által ismert csoportoknál jóval korábbra nyúlhat. Ismétlem, Humboldt azt mondja, hogy ezek az ősi civilizáció nyomai, amely az emberek által ismert csoportoknál jóval korábbra nyúlhatnak. Az Amalivaca legenda, a félisten története. A Tamanat legenda egy másik verziójában az Amalivaca nem csak az özönvízből túlélt, hanem aktív szerepet vett a világ újra alakításában. Az Amalivaca érkezése után, amikor az hatalmas vizek csitultak, és a föld ismét nyílott meg, az Amalivaca nagy kenuján jött, egyik oldalról a másikra vitorlázva. Az Amalivaca az ő testvérével, név Vonmari, tagolva Vonmari vagy más verzióban Bemerkadó, dolgozott az új világ alakításán. Megjegyzés: a Mari név érdekes, a sumérok is használták. Várost is neveztek el így. A két civilizáció térben is és időben is távol voltak. Ezt a Mari név valami még régebbi, nagyon ősi, korok előtti. Az Amalivaca szándéka a világban az világot az közlekedés és a visszalépés felé alakította át. Kijelentette az embereknek, kommunikáció szükséges az emberek között. Az közlekedés főként vízi utak és folyók révén történjen. Épüljenek meg az emberek városai a folyók mellett, és legyen a közlekedés, a szállítás alapja az emberiség között. Az Orinoco és az Amalivaca szövetsége az egyik legfantasztikusabb része a legendának az, amikor az Amalivaca meg akarja változtatni az Orinoco folyó áramlatát. Az Amalivaca azt szerette volna, hogy az Orinoco folyó kétirányú legyen, egyik oldal fölfelé, másik lefelé. Ez lehetővé tenné az emberek számára, hogy könnyebben utazzon fel le az folyón anélkül, hogy az áramlat ellen ne küzdenék. De az Orinoco folyó válaszolt az Amalivacanak: nem. Egyetlen irányban kell folynom. Ha kettős árammal lettem, az az embereket és az föld teljes elöntésérhez vezetne. Az a halálod lenne. Ez a dialógus az egyik legősibb természet megértésének szövege, amely az őslakosok mélyebb ismeretét mutatja az ökológiai és hidrogeológiai alapelvekről. Megjegyzés: valószínű, hogy egy régebbi tudás hordozásának vagyunk tanúi. Értelmezés: na most épp tanúi vagyunk, hogy az özönvízről nem utólag írnak regélők, hanem akik megélték, azok dokumentálták. Ennél fontosabb és kézzelfoghatóbb bizonyíték nincsen. Már csak az olvasó befogadó képességein múlik minden. Akik túlélték, megtették a kötelességüket és hírül adták a jövő nemzedékének a tudásukat. Olyan módon, hogy ami 26 000 évet túlélt. Tehát a tudás megörökítése sikeres volt. Felteszem a kérdést, tisztelt hallgatók. Ti hogyan tudnátok fontos információt úgy rögzíteni, hogy biztosan megmaradjon 26 000 évet? A mai adathordozók ki vannak zárva. És még egy fontos momentum. A rögzített információt a jövő nemzedékének meg is kell tudnia találni.
ha elássátok, nem valószínű a megtalálhatósága. És kalkulálni kell a természeti eseményekkel. Itt gondolok földrengés, vulkán, cunami, meteor, áradás. És persze kalkulálni kell, hogy az ember fia, hadúr képében, vagy vallásás bármi más okból, hogy bizonyítsa okosságát, inkább elpusztítja, mert az a tuti. A feladat nem egyszerű. A jövő nemzedékének el is kell tudnia olvasni. Értelmeznie kell tudnia. Tehát úgy kell leírni, rögzíteni, hogy nem tudod, a jövő generáció milyen értelmi és nyelvi szinten van. De és itt a de valahogy mégis át kell adnod az információdat. Itt arra akarok kiukadni, hogy amikor látunk egy hieroglifik figurát vagy figurákat, rögtön ne egy ősemberre asszociáljunk. Lehet, hogy igenis egy fejlett ember hozta létre, és pont azért ilyennek, hogy bárki megértse. Ezért a rajz nem egyértelműen tükrözi a létrehozó fejlettségi szintjét. Ezt nevezem univerzális kommunikációnak. Amit bármilyen faj, lény, bármilyen fejlettségi szinten van, akkor is megért. Na, ez már kommunikáció. Ahogy látjátok, a biztonság érdekében lett redundancia is beleépítve a rendszerbe. A másik ág a szájhagyomány, ami olyan gondosan lett átadva generációról generációra, hogy ezen a hatalmas időn át is megmaradt. Aki ezt felépítette, jó munkát végzett. Mert most itt erről tudunk beszélni. És van, amit megkérdőjelezhetünk. Ismétlem, van mit megkérdőjelezni. Ugye ez a kényelmesebb oldal? Tehát a kétkedők azon kívül, hogy szóban kifejtik a nem tetszésüket, mást is tudnak? Nem, de nem is akarnak más, csak tagadni. A másik oldal, aki állít meg hatalmas munkát, időt és energiát ölt bele az információba. Na, itt a mérleg két serpenyője. Köszönöm a figyelmet. Sziasztok!